A szívhangok, a normál szívhang az az S1 és az S2. Az S3, S4-et a zárójelbe is rakhattam volna, az nem normális szívhang. Általában nem hallható normális emberben. S1, S2 az mindig kell, hogy halljuk normál esetben, kóros esetben ez eltűnhet, megváltozhat, és egyéb zörejek csatlakozhatnak hozzá, de a szívhangok az az S1, S2 szisztolés, S1 diasztolés, az S2. Mi okozza egyáltalán a szívhangot normál esetben? A szívnek az összehúzódása, tehát az izomhang okozza, a billentyűknek a becsukódása, becsapódása okozza, és a kordé tendineiknek a megfeszülése és húrszerű rezgése okozza. Ez a három okozza elméletileg, a gyakorlatban ez nem pontosan tudott, de abban kell gondolkodni, hogy a szívbillentyű csukódása az normál hanghoz járul hozzá. Nyitódása az nem jelent hangjelenséget normál esetben. Tehát végigvéve, szisztolés során milyen billentyűk csukódnak be tehát. A mitrális M1-nek jelöljük, és trikuszpidális T1-nek jelöljük, szisztolés során ugye becsapódik. A diasztolés során a szemilunáris billentyűkről van szó, az aorta és a pulmonális billentyű, A2, P2. Hol hallhatóak ezek a legjobban? A legjobban az S1, az az apexen hallható, apikálisan, tehát a szívcsúcson, az S2 hang, az pedig bazálisan, a bázison hallható a legjobban, leghangosabban. Jó. Ugye az apikális rész az a szívcsúcs, a bázis az pedig fönt található, ezt fogjuk mindjárt pontosan megnézni, megmutatom, hogy ez ugye fordítva helyezkedik el. De még előtte nézzük meg az S3-at és az S4-et. Az S3 hang az egy olyan akcesszórikus hang, tehát egy ilyen kiegészítő hang, ami a kamra gyors telődése miatti, itt is a kordé tendineinknek a megrezdüléséről van szó. A gyors telődés miatt megrezdül gyakorlatilag az egész kamra, vagy kamrák, és ez okozza az S3-at, ez a galop ritmus, S3 galopnak is nevezzük. Tehát itt egy gyors telődés. Tehát ez a diasztolés időszaknak ugye az elején tapasztalható. A diasztolés időszak végén pedig az S4 tapasztalható, az pedig az átriumnak a ráhúzódása. Az atriális kontrakció hozza létre, hogyha az atriális kontrakció egy rigid kamrába ütközik, és a turbulens áramlás jön létre, tehát kóros esetben akkor most már ezt is tudjuk, hogy a turbulens áramlás hozza létre a szívzörejeket. És itt arról van szó, hogy az atriális összehúzódás az turbulens áramlást hoz létre, mert valamilyen sokkal nagyobb a kelleténél a kamrában a nyomás, mint hogy az átriumnak a nyomó funkciója akadály nélkül be tudná juttatni ezt a kamrába. Tehát ő a diasztoli elején, ő pedig a diasztoli végén van. Az S1-hez van közel, tehát ezt valahogy úgy lehet megjegyezni, hogy az S4 az S1-et megelőzi. Az S3 az pedig ugye az S2 után jön. Mind a kettő után jön, de az S4 az közvetlenül megelőzi az S1-et, míg az S2 az közvetlenül az S3 az közvetlenül az S2 után jön.
és hol is kell ezeket a hangokat ugye hallgatózni, most arról beszéljünk egy kicsit. És megkérem a páciens, hogy vegye le a felsőjét, és nézzük is akkor meg. Most alapvetően ugye erre a két hangra számítok, az S1-re és az S2-re. Amit még érdemes tudni, két dolog nagyon fontos. Az egyik az az, hogy ugye két fele van általában a fonendoszkópoknak, van egy membrános oldala, és van egy harangos oldala. A membrános az a magas hangokat fogja fel jobban, a harangos oldal az pedig a mély hangokat fogja fel jobban. Függően attól, hogy mit akarunk hallani, ezeket lehet cserélgetni. Én először a membránossal szoktam végighallgatni, majd jöhet a harangos. A membránossal S1-et, S2-t szépen lehet hallani, a harangossal inkább az S3-at, S4-et, amik mélyebb típusú hangok, vagy mélyebb kvalitású hangok. A másik nagyon fontos dolog, az pedig a pulzusnak a megfogása. Hát ez akár buktató is lehet egy vizsgán, hogyha hallgatózás közben nem fogjuk meg a betegnek legalább a radiális pulzusát, az a kötelező, karotiszról majd fogok később beszélni. A radiális pulzus az kötelező megfogni, így tudjuk a pulzus deficitet kimutatni a betegnél. A pulzus deficitnél ugye azt nevezzük, amikor nem vezetődik le, minden egyes szívkontrakciót nem követ pulzus hullám, tehát nem vezetődik le perifériára valamiért a pulzus hullám. Miért nem vezetődik le? Hát például azért, mert pitvar fibrillációja van a betegnek, pitvar fibrillációban pedig nem mindig van ideje a kamrának annyira megtelni, mert mondjuk jön egy impulzus a pitvar felől, mondjuk 150x1 perc alatt jön egy impulzus, hogy össze kell húzódnia, nem tud eléggé megtelődni, és ezért az egyik hullám mondjuk kisebb lesz, a másik meg mondjuk nagyobb lesz. Most a pitvar fibrillációról és a pulzus deficitről beszéltünk egy kicsit. Ez az, amit nagyon fontos tudni, és bármikor előjöhet bármelyik vizsgán, tehát mindig fogjuk a radiális pulzusát a betegnek, mikor hallgatjuk a mellkasát. Az apex, az ugye a szívcsúcsot jelenti. Itt lesz hallható, szívcsúcs környékén lesz hallható, ugye alapvetően a mitrális billentyűnek a csapódása, a trikuszpidális az egy kicsit beljebb, a bázison, tehát fölül, az aorta és a pulmonális billentyű. Jobb oldalon lesz az aorta hallgatózási hangja, a második bordaköszben. A második bordaköz akkor még egyszer, itt az angulus sterni. Angulus sternitől jobbra kitapintom a bordaközt, ez a második bordaköz, amit az alatt egy kicsivel kitapintottam. Itt a sternum mellett rátéve a hallgatózónkat lehet hallani a legjobban, tehát mindenhol lehet minden hangot viszonylag jól hallani, de a leghangosabban itt lehet hallani az aorta hangját, az aorta billentyű becsukódásának a hangját. És akkor mutatom. Hát éreztem a betegnek, vagy hát a páciensnek a pulzusát, ő nem beteg, pulzust éreztem, illetve az, hogy a második hang az egy kicsit hangosabb, mert itt fönt hallgatva a második hang az kicsit hangosabb, ugye a diasztol és kicsit hangosabb a szemiluránisnak a becsukódása. Most nézzük a pulmonális billentyűt. Itt lehetne beszélni még a pulzus kvalitásokról is, ami egy külön témakör, amit szintén le kell írni ugye a fizikális vizsgálat során, ezért is tapintjuk itt a pulzus, ezt így egyszerre tudjuk akkor leírni. Itt majd lesz szó még a hallgatózásnál, milyen kvalitások vannak. Tehát még egyszer, a jobb kettes bordaközben van a aortahang, a bal kettes bordaközben, ugye mind a kettő rögtön a sternum mellett, van a pulmonális hallgatózási hang, és akkor lejjebb menve a hármas bordaköznél, tehát ezt ki kell tapogatni, hogy itt van a még egyszer, itt van a 2, és akkor itt van a 3. A 3-as bordaköz, a sternum melletti 3-as bordaköz, az pedig az erb pont. Az erb pont az például ott az aorta regurgitációt lehet
hallgatózni. Ez a kettő között van a 4-es, 5-ös bordaköz, és ugye a 2-es bordaköz között van. Ez egy ilyen különlegesebb pont, azért hívják erb pontnak. A víciumoknál lesz ennek jelentősége. És akkor nézzük a 4. bordaközt, illetve 4. és 5. bordaköz bal oldalon lehet hallgatózni a trikuszpidális becsukódásának a hangját, ott a leghangosabb. Rá lehet hallgatni a másik oldalra is a trikuszpidálist hallgatva. Ugye a szívhangok azok nem mindig a keletkezés helyén hallhatóak a legjobban, vezetődhetnek is a hangok, amiről majd később lesz szó. Épp ezért van az, hogy például a szív csúcson lehet a legjobban hallani a mitrálisnak a becsapódását. Nem a mitrál, tehát a billentyű az nem a csúcson helyezkedik el, oda vezetődik a hangja, és ott hallható a legjobban. Szívcsúcsot ugye hol keressük? 5-ös bordaköz, 8-10 centire a szternumtól. A medioklavikuláris vonalon belül 1 centire, így lehet ezekkel találkozni. Jó, ezek voltak a hallgatózási hangok, aorta, tehát még egyszer aorta, pulmonális billentyű, utána erb pont, az erb pont alatt 4-es, 5-ös bordaköz trikuszpidális, azt lehet akár a jobb oldalon is hallgatni, szternum mellett ugyanezen a magasságon, és szívcsúcs apikálisan pedig a mitrális hallgatózási helye van. Ezeket mind a két oldallal végig kell hallgatni minden egyes betegnél. És akkor vannak egyéb kvalitások. Miket kell ilyenkor leírni a beteg esetében? Szisztolése az örej, tehát így zörejekre vagyunk általában kíváncsiak. Szisztolése vagy diasztolése. Ugye a szisztolés zörej, az hogy jöhet létre? Mi ennek a mechanizmusa? A szisztolés során a kamrákat elhagyja a vér. Az, hogy ebből zörej legyen, itt az szükséges hozzá, 2 módja van annak, hogy ebből zörej van, zörej keletkezik. Az egyik az az, hogy olyan billentyű hagyja el a vér a kamrákat, amin nem kéne. A másik az az, hogy ugye a jó billentyűn hagyja el a vér a kamrát, viszont a kiáramlási pálya akadályozva van. Nézzük meg ezt a 2 lehetőséget. Rossz billentyűn hagyja el a szisztolésba. Mik ezek a billentyűk? Szisztolés, tehát mitrális és trikuszpidális insufficiencia vagy regurgitáció. Ez a 2 fogalom ugyanaz. Tehát trikuszpidális és mitrális insuf regurgitáció. Most ezt úgy fogom akkor jelölni, hogy MR, mitrális regurgitáció, vagy trikuszpidális TR regurgitáció. Ez volt az egyik, rossz fele hagyja el a kamrát, másik jó fele hagyja el a kamrát, viszont kiáramlási pálya akadályozva van, szűkítve van. Ugye turbulens áramlás, megtanultuk, az okozhat például szívzörejt. Mi ez? Aortasztenózis és pulmonális sztenózis. AS és PS-ként jelölöm. Diasztoléba pedig ez az egész pont fordítva van. Tehát rossz billentyűkön áramlik be a kamrába a vér, vagy jó billentyűkön áramlik be a kamrába a vér, de a beáramlási pálya akadályozva van. Jó billentyűkön áramlik be, vagy igen, nézzük meg, hogy jó billentyűkön áramlik be, de akadályozva van, az ugye a mitrális és trikuszpidális sztenózis. A rossz billentyűkön áramlik be, az pedig az aorta insufficiencia vagy regurgitáció. AR-ként jelölöm, vagy pulmonális insuf vagy regurgitáció PR-ként jelölöm. Ezzel már szinte meg is mondtuk, hogy mi a víciuma a betegnek, tudjuk, hogy hol található az örej. De fontos az, hogy tehát tudjuk, hogy mikor jön létre, tudjuk, hogy mikor jön létre az örej, hogy hol található, az a punktum maximum fogja megmondani, a keletkezési, hol a leghangosabb ez a zörej. A leghangosabb ugye azokon a hallgatózási helyeken lesz, azokban az időkben, tehát szisztolé vagy diasztolé során, ami az adott billentyűre jellemző, és ezért kell ezeket pontosan tudni, hogy így időben és térben meg tudjuk állapítani, milyen zörejről van szó, és egyéb
paraméterek segítségével tényleg már viszonylag nagyon pontosan, egy kardiológus nagyon pontosan fel tudja mérni már a helyzetet. Jó, tehát punktum maximum ez ezeken a helyeken lehet. Tovább lépve, milyen hangos, mekkora az intenzitás, ezt is le kell írnunk. Ez a grade vagy intenzitás, ez lehet 1-től 6-ig. Az elejét meg a végét fogjuk megbeszélni, az a fontos. Az eleje az a nagyon halk, a vége a nagyon hangos. Az 1-es az az, hogy rárakom a mellkasra, és rögtön nem hallatszódik, csak pár másodperc hallgatózás után. A 2-es szint az az, hogy még mindig nagyon halk, de már rögtön hallom. A 3-as, 4-es az egy átmeneti állapot. Az 5-ös az az, hogy nagyon hangos, de hogyha 1 cm-rel emelem a mellkastól a hallgatózómat, akkor már nem hallom. A 6-os pedig az, hogy szintén nagyon hangos, és 1 cm-re a mellkastól is lehet hallani a hallgatózómmal. És így kell leírni, hogy 1/6, 2/6, 6/6, stb. Ez volt az intenzitása vagy grade-je. A vezetődése, ez több helyre vezetődhet el. Karotisz, például aortasztenózis vagy mitrális insufficiencia, szintén mitrális insufficiencia az axillárba tud vezetődni. Tehát nagyon fontos, amit most nem csináltam, hogy a hónaljat is hallgassuk meg, a bal oldali axillát is hallgassuk meg. Oda a mitrális regurgitáció vagy insufficiencia tud vezetődni, vagy a hátra például, interszkapuláris térben például oda is tud vezetődni a mitrális insufficiencia. Attól függően, hogy ez a jet, ez a kiáramlás, ez a visszáramlás, ez a turbulens visszáramlás, ez merrefele irányul, attól függően tud a nyak felé is vezetődni, a hát felé is vezetődni, vagy az axilla felé is vezetődni a mitrális insufficiencia. És akkor 5-nek odaírtam azt, hogy kérdőjel, mi van az 5-nél? Hát az a műszeres, az ultrahangos vizsgálat, ami gyakorlatilag a meghosszabbítása a fonendoszkópnak, és ezért tanuljuk az egész fizikális vizsgálatot, hogy rögtön tudjunk klinikai döntést hozni. Klinikai döntés lehet egy diagnosztikai eszköznek a bevetése, és például ultrahangnak a bevetése, vagy rögtön lehet terápiás bevetés, például, ugye most gondoljunk a perikardiocentézisre, tehát még mindig van valamennyi relevancia a fizikális vizsgálatnak, és még mindig nagyon-nagyon jól kell tudni, és fontos, nagyon jól kell tudni a fizikális vizsgálatot, de még jobban kell tudni, hogy mi következik abból, milyen technológiára tudunk utána támaszkodni, amivel mi pontosan ki tudjuk egészíteni a mi fonendoszkópunkat, az ujjunkat, a fülünket és azt, hogy látunk.